Abban a hamvai református templomban vagyunk, amelynek a szószékéről megválasztásától kezdve egészen 1868-as haláláig Tompa Mihály, a nagy költő és lelkipásztor hirdette Isten igéjét. Igen nagy megtiszteltetés, hogy Tompa Mihály kései utódjának mondhatom magam, itt szolgáló lelkipásztorként. Nagy Ákos Róbert, gömöri esperes, 1974-ben született Budapesten, és Ócsán nőtt fel. Teológiai tanulmányait az ősi Sárospataki Református Teológiai Akadémia falai közt végezte. Lelkipásztori szolgálatát feleségével együtt a felvidéki Hamván kezdte. 2007 óta a gömöri egyházmegye esperese, 4 gyermek édesapja. Az elmúlt időszakban a szlovákiai református keresztény egyház életében jelentős változások történtek. Azt hiszem, hogy 2 oldalra lehet lebontani ezt a változást. Az egyik az épületekben való megújulás, ami nagyon, de nagyon fontos volt, hiszen az elmúlt időszakban rendkívül nehéz körülmények között végeztük a szolgálatot. Most pedig a magyar kormánynak köszönhetően az elmúlt 2 évben látványosan megújulhattak épületeink. Tehát újultak meg parókiák, fenntarthatóvá váltak épületek, és újultak meg templomok. Eddig ez nagyon nagy kihívása volt az egyházunknak, most pedig Isten kegyelméből és testvéri szeretetnek köszönhetően ez azért megoldott lett. A másik pedig, amiről szükséges beszélni, az a lelki megújulás, hiszen önmagában a keretek azok nem újítják meg az egyházat, de biztosítják a feltételeket. És én úgy gondolom, hogy különösen itt Gömörben azért elmondhatom, hogy a gyülekezeteink élni akarnak. Nem csak a pénz, ami nagyon fontos, hanem eleve az, hogy gondolnak ránk, számolnak velünk, és látják, hogy szükség van a szolgálatainkra, és új kapuk nyíltak meg pont ezáltal előttünk. Itt gondolok nem csak a megújult épületekre, nem csak arra a lelki újulásra, ami azért érezhető itt Gömörben is, hanem bizony arra, hogy végre az egyház az iskola és az óvoda programba is beléphet, tehát éppen most Tornaján egyházi óvodát készítünk, és bízunk abban, hogy a következő esztendőben már meg is nyithatja kapuit. Ezt a fajta segítséget és támogatást mind a lelkipásztorok, mind pedig a gyülekezeti tagok nagyon nagy örömmel, hálaadással fogadták, és igyekeztek is mindent hozzátenni ahhoz, hogy az épületeink megújulhassanak. Tehát egyfajta élesztőként felpezsdítette a közösségeink életét és tenni akarását is. Igyekeztünk elsősorban egyébként először az első körben a parókiákra odafigyelni, hiszen ha biztosítjuk azt, hogy helyben lakó lelkipásztor legyen, azért az a lelkipásztor aztán tudja már úgy mozgatni a gyülekezet tagjait, hogy valóban tudjanak előrébb haladni. Aztán a templomok is megújulhattak. Még sok épületünk van, amire egyébként ráférne a javítás vagy az újulás, de azt gondolom, hogy eközben nagyon fontos, hogy azok a gyülekezetek, amelyek eddig is megvoltak, azok tudják végezni a szolgálatot. Ugye szorványvidékben vagyunk, ami azt jelenti, hogy nagyon sok helyzetben a gyülekezet egyben a magyar kultúrának a megtartásáért, az anyanyelv megőrzéséért is végzi a szolgálatát, hiszen amit Isten ránk bízott, értéket nemzetiségi területen is, azt nekünk kötelességünk megtartani. Aközben, hogy nagyon sok kihívással küzdünk, és fogyatkoznak a közösségek, és bizony nem egyszerű megtartani minden értékünket, én nagyon nagy reménységgel és hálaadással tekintek a jövő felé, hiszen jó azt látni, hogy vannak, akik támogatnak, segítenek bennünket, és jó azt látni, hogy a gyülekezeteink is hittel, erővel, akarattal és elszántsággal végzik a szolgálatukat. Így azt gondolom, hogy a gömöri reformátusság előtt, ha Istenre és egymásra tudunk szeretettel tekinteni, akkor nagyon szép jövő vár.